Is it called Super Mario Zombie? Super Zombos? Pikachu? Miket tud? Ennyit. Na jó, nem ennyit. Például tudja forgatni a fejét. Mocsika! Van ilyen valami csodája hátul. Itt ez a szürke. Állat, mint Katibana. Nem mindegy. A kezében van egy pohár, meg egy fegyver. Ez itt egy minigán, ez itt egy emberke, és itt kezeli a minigánt. Van itt egy karja. Double Lego Lab. És ennyi is. És van egy rózsaszín számítógépe, ami működik is, nézd! Megnyomom ezt a gombot, és megnyitja ezt az alkalmazást. Oh yeah! Ja, és van neki egy gyenge pontja, amit ha rálőnek, vagy megsebzik, rögtön meghal. Ott van-e a dicsák? Jó, nincs védésbe, és ezért bármikor könnyen legyőzhetik, de azért arra nagyon vigyáz, hogy mindig az ellenséggel szembe legyen. Ha több támadója van, össze-vissza forgatja a fejét, így, hogy igen, na mindegy. És ilyen szexizmus combjai vannak. És így néz ki üzemben. Hát igen. Így néz ki üzemben. De amúgy meg így, hogy... És akkor meg elkezd fingani. Na mindegy, ennyi volt. Köszönjél, Mirátor. És most kiégetjük a retináját.